egészen pontosan ma van annak a napja, hogy egy évvel ezelőtt Sophie megszületett, úgyhogy ez időtájt én már a kórházban voltunk réges-régen, és hát szurkoltunk Évinek, illetve én ott voltam mellette, szurkoltam neki, hogy minden rendben menjen. Úgyhogy ez a mai nap az egy elég jeles napnak mondható. A tegnapi nap folyamán készültünk erre a mai szülinapi partira, úgymond. Hát a torta az úgy néz ki, hogy sikerülni látszott, legalábbis amikor a legutoljára láttam. De a biztonság kedvéért rendeltünk a cukrászatból is egy tortát. Bár hogy milyen finom lesz, azt nem tudom, azt majd csak akkor tudom megmondani, hogyha majd megkóstoljuk. De előtte lejövünk a Marospartra. Szóval, kinek van közületek autója? Oké, és tegye fel azt a kezét, akinek Volkswagenje van. Vagy szereti a Volkswagent, ez a két véglet van. Ugyanis itt Makón nálunk immár hetedik alkalommal, ha jól tudom, nem veszek rá mérget, de ha jól emlékszem, akkor hetedik alkalommal rendezik meg a Volkswagen népautós találkozót itt lent a Marosparton. És erre a találkozóra nem csak innen Magyarország egész területéről érkeznek Volkswagen rajongók, hanem még külföldről is. Mielőtt partiznánk, gyorsan leugrunk itt a Marospart, és szétnézzünk itt, hogy mi a felhozatal. Nem fogjátok inni, de ez a Skoda Audi, nem tudom milyen koncepció ez, de ez még füstölni is fog nekünk egy kicsit. Szusz, nem tudnál nekünk mondani pár szót erről a koncepcióról? Miért? Hogy jött ez az ötlet, vagy ez micsoda tulajdonképpen? Ez egy nagyon beteg dolog. Hobbink, volt ez az autó. Aha. És úgy gondoltam, hogy csinálunk bele egy. Úgy gondoltam, hogy raksz bele minden. Így van. Melyik az a rész, ami legjobban tetszik neked? Szerintem az egész jó. Páratlan. Nekem az a WC, ott az anyósülés, ez hibátlan jó. Köszi szépen. Én is köszönöm. Ennyi volt ez a rövid összefoglaló innen a Volkswagen találkozóról. Induljunk haza, és kezdődjön az egyéves ünneplési parti. Minden délután 3 óra van, és egy nagyon fontos dolgot elfelejtettünk, majdnem. De most gyorsan elszaladok a tortáért. A tortát elfelejtettük felvenni 2 órakor. Reméljük, hogy még az üzlet nyitva van. Szia! Ott van.
Ezért a katica tortáért jöttem. Aha. Köszi. Köszönöm, szia, jó hétvégét! Köszi. Nagyon szuper lett a torta. Remélem, hogy Sofinak is nagyon fog tetszeni. Nekem nagyon tetszik. Ha így ilyen tortát kapnék, akkor nagyon örülnék neki. Elérkeztünk a torta felvágásához, úgyhogy szeretném megköszönni a figyelmeteket. Köszönöm, hogy itt voltatok ma is velem. Köszönöm, hogy nézitek a vlogot. Ha úgy érzitek, hogy jöhet még, ha most látod először a vlogot, akkor van belőle több mint 200. Nézd vissza őket, és ha úgy döntesz, hogy tetszik, akkor iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok! Na jó, de én nem vagyok benne, ugye? Nem. Szofi? Szia. Csókolom. Nagyon kis szép vagy. Élőben szebb, mint azon a fotón, amit mutattál. Igen. Mondjuk én nem annyira látom. Szofika? Szép hát, álmodik. Álmodik. Egy nagy úton volt ő is. Ugye? Igen. Idáig ér csak. Nézd, itt a vége.